Hello, üdv mindenkinek, itt vagyunk újra Laptiminggal, ahogy láthatjátok, egy autó van mellettünk, viszont az egy autó az oda fog csapni elég komolyan. M3 CS, amit majd be fogunk mutatni természetesen, már is kezdünk. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. A száraz szakmai adatokat azt majd narrációba elmondjuk. Én azt az egy sztorit szeretném elmondani a nézőknek, mert nem hiszem, hogy mindenki tud róla, hogy volt tavaly 2023 nyarán egy BMW rendezvény a Balatonparkon, ahol Csabinak az volt a feladat, hogy a nap végén egy ilyen autóval hát élményt osszon igen, hát a román kamionosok itt vannak velünk, egy vagy két nyertesnek, és erről vannak felvételeink, amiket most Roland bevág, hogy az elég jól sikerült. Csak egy kis élmény. Csabi, Jani azt szokta mondani, hogy ez egy picivel jobb M3-as, két M3-as áráért. Hát mindegyik részletében van igazság. Ugye nyilván teljesítményes, egy picit jobb, meg picit könnyebb, meg apró nüansznyi változtatások. Hát ennek megkérik az árát elég borsosan, de azért, mert ugye karbonelemek vannak sok helyen, meg minden, ez elég drága, de legalább limitált. Mire számíthatunk, János? Hát a legjobb BMW-s időre talán, szerintem, úgy utcai BMW-be. Úgy nagyon remélem, hogy ugye M5 Competition most a legjobb. Ha jól emlékszem, igen, de majd addig utána nézek. Azt azért illene, hogy megverje. Igen. Akkor játszátok le, hiszen nem mindegy, hogy ki fog kezdeni. Nem? Miért nem? Szerintem nem. Te döntesz? Hát mert azért szerintem a második embernek ez a hőmérséklet már emelegíti. Ja, nem baj, Csabi menjen vele először. Csabi menjen vele először. Nincs még kedve. Akkor egyet gondolom melegítesz, ugye? Mindenképpen. Persze. A BMW M3 esetében a CSL jelzés először az E46-nál jelent meg. A Coupé Sport Leichtbau jelentések könnyítettségére utal, és alapvetően egy limitált szériaként kell néznünk rá. Annó két színben és 110 kg-mal könnyebben mutatkozott be a modell, amely többek között Jani kedvenc autója is sok-sok BMW rajongó mellett. A CS, mint Competition Package verzió, már az E46 esetében is sok részben a CSL verzióból táplálkozott. Keményebb rugókkal, egyedi BBS 19 colos felnikkel és többek között gyorsabb kormánnyal rendelkezett, sőt már abban az időben elektromos stabilizáló rendszer is volt benne. A következő CS verzió az F80-as szériából érkezett, amelyben fejlesztett motor volt 453 lóerővel és 50 kg-mal volt könnyebb, mint az alapváltozat. Karbonkiegészítő kívül és alkantara belül az 1200 darabos szériában szintén a csomag része volt. Az aktuális G80-as szériában a CS 2022. júliusában mutatkozott be, és 2023-ban kapták meg az első autókat a vevők. 550 lóerős az erőforrás, és sikerült 15 kg-mal csökkenteni az autó súlyát. A kocsi csak összkerékhajtással és a 8-as automata váltóval elérhető. A 0-100-as sprint 3,4 másodperc alatt megvan, a csúcssebesség pedig 302 km/h igény esetén. Szériában pályára optimalizált abroncsokkal is érkezhet a CS, elől 19, hátul 20-as felnikkel. Érdekesség, hogy a titánból készült kipufogódó például 4 kg spórolást hozott. Nos, ennyi adat után nézzük, mit tudnak a fiúk. Ha már kiutaltam erre a Szor 2 árra, azt azért mondjuk el a nézőknek, hogy ez egy 60 millió fölötti autó. Igen. Hát így igen, mindennel együtt, hogy 65-be bele tud nyalogatni. Persze ebben rengeteg egyedi megoldás van, tehát hogy nem is feltétlen a mindennapi használatra van ez optimalizálva. És egyébként, amikor egy ennyire különleges autó van, ezt ugye annó még a M4 GTS-nél fejtegettük, hogy annak igazániból fölfele kéne menjen az ára, mert hogyha megvigyázod, akkor... Hát mindegyik névérnél, akár Porsche-knél is látszik, hogy meg jelenés után valamennyit még esik, csak utána ugye, mivel ez egy limitált, utána elindul felfele, és ugye nagyon gyakran már mondjuk 10 éven belül eléri a újkori árát, vagy akár még több. Ez is ugye ilyen szempontból az egy érdekes kérdés, hogy ez a CS, ez fog-e olyan
nagyságra felmenni. Ugye, ami sokszor elmondtam már, az E46 M3 CS az egyik kedvenc autóm. Igen. Hát az is 100 000 euró alatt már nem találsz nagyjából, ha belegondolsz. Nagyon durva. Nekem ilyen nagy régi kedvencem a 190 Evo 2, de hát az is már 100 000 euró alatt sehol. Pedig ha végig gondolod, oké, hogy nagy szárny van rajta, de hogy alapvetően egy belseje nem megváltozott. Igen, de azért egyszerű ott kocsi, igen. gyönyörű, meg imádom, tehát tényleg egy Hát meg azért futómű más, meg minden, csomó minden más, de igen, tehát hogy az is így, amikor beleülsz, nem azt érzed, hogy a fullos. Úgy itt az is különbség, itt még a középkonzol is itt alul más, tehát hogy egy csomó mindenen okoskodtak, hogy még súlycsökkentés legyen. Egész jó volt a rajt, pedig nem éreztem igazi nagy programot, vagy csak ilyen halka programja? Igen, igen. Ugye ugyanezen a rendezvényen volt egy ilyen, hogy hívtuk? Hát a mutatványos. Igen, volt egy M4 GTS-nek néző valami. Egy játékban, amit nem tudom melyik játék, annak a dizájnja volt ráhúzva egy ilyen két. Hát meg egy olyan nyitott kipufogó rendszer, hogy mondták, hogy míg megy a rendezvény, addig óvatosan lopakodjak be a Box utcába, de az annyi volt, mintha lőttek volna mindenkit. Sokat kell várni a kigyorsítással. Ott fékez a 114. Azért a RS3-mal meg a TT-vel 15 környékén mentetek. Hát de ugye a semi-slick gumit. Ja, a semi-slick volt a jobb a kigyorsítása, igen. Tehát hozzá ezzel ugye nincs semi-slick. Igen. Őszintén szólva gyors, de azt az eszeveszett időt nem látom benne, azt lehet, hogy fogok majd csodálkozni. Lehet, hogy Macan GTS szindróma lesz. Hogy csak csendes gyilkos? Igen. Utána megveri a 200 lóval, vagy 150 lóval erősebb autókat. Ugye szépen fordul ki. Szépen, csak én nekem olyan, mintha várni kéne neki. Hát nem akkora extrém nagy a tapadás. Progame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Első kör ideje 45,376. Fú, ez nagyon határeset. 1 perc, 26,193. 200, 357, 376. 19 000. Akkor csendes gyilkos. Igen. Utcai autóból egyébként így a 9. Nagyon óvatosan kell menned ahhoz, hogy ezen még lehessen javítani. Tehát tojásokon, de kellően gyorsan. Kinder tojás? Kinder tojásokon lépkedj, légy szíves. Nagyon őszintén szóval egyáltalán nem láttam benne ezt az időt. Én úgy éreztem, hogy vársz a kigyorsításokkal, ehhez képest 45.376, ami 19 000-del rosszabb csak, mint az M5 Competition. Tehát abszolút 9. utcai idő, és második BMW 19 000-del. Milyen a menet? Nem volt rossz, az első körben egy icipicit még talán jobban csúszkált a hátulja, úgyhogy még a hőmérséklet nem árt neki szerintem. Nem melegedett sehova, úgyhogy ez még jó lehet Janinak. Egyébként nagyon pontos, de észnél kell lenni, mert halad. Egyébként meg az M3 Touring, az meg 6 századdal van mögötte. Tehát hogy nagyon annál ugye érezhetően keményebb, tehát ugye ennek a futóműve is keményebb, sokkal pattogósabb, pedig csak középső állásban mentem vele, úgy van, ahogy mentem vele egyébként. Érdekes volt, mert ugye a váltót a leggyorsabban raktam, de automatán hagytam, de sokszor inkább visszaváltani, én visszaváltottam, mert egyébként nem váltotta vissza a 2-est, hanem inkább 3-asba hagyta, én meg inkább visszaváltogattam. És akkor kigyorsításnál, ha elkezd csúszni, akkor szépen kijön a kanyarból. Szerintem lehet, hogy gyorsabb lesz, hogyha nem csúszik annyit. Menjél. De egyébként minden oké. A rajtot néztem még, hogy jól eljöttél, de minthogyha mondjuk a rajtprogram az ilyen kis vagy csöndes, vagy nagyon óvatos. Nem volt kifejezett rajtprogram, csak azért, úgy akkor elindult. Csak megindítottad, azért, mert csodálkoztam rajta, ettől függetlenül elindult rendesen. Teljesen jól, de ez nem kifejezett rajtprogram volt, csak egy sima indulás.
Úgyhogy jó ment, meg szépen pontosan illeszgethető az autó, de azért gépészkedős. Úgyhogy ez gyorsnak is érződik, nem csak az. Mondom, én itt magunk előtt azt láttam, hogy úgy vársz, mondom, nem lesz ez annyira jó, de azért annyira jó, hála jó Istennek. Igen. Milyen a helyzet a tapadással, hiszen most már azért nap második felén vagyunk, lassan a nézők is tudják, hogy egy nap alatt forgatunk, tehát reggel még azt mondtad, hogy szó-szó. Nem egy világbajnok, továbbra se. Továbbra se, szezon eleje van még. Igen, nem világbajnok, nem nagyon rossz, de volt már jobb. Volt már jobb, mert amikor olyan autókkal is megyünk nagyon jó időt, amire ugye egyáltalán nem számít. Olyankor nyilvánvalóan jó. Igen, azért mondom, hogy ez a menés szerintem ennél jobb volt, mint amilyen időt most így. Tehát érzésre durvább volt, mint az M5 Competition. Persze ez nehéz így néhány év távlatából, de ez igen. Most nagyon ment. És nem érződött olyan nehéznek. Úgyhogy komoly jó, hát gép. valószínűleg egyébként a 45.3-at nem kell annyira magyaráznunk szerencsére. Ja, egyáltalán nem kell magyarázni. Nem, hát ez egy nagyon gyors autó egyébként, őrületesen gyors autó. És próbáltam Janiból kiszedni azt a választ, hogy megéri-e ez a majdnem szor 2 a különlegességéért, és azt mondta, hogy igazándiból, ha felmegy majd az ára és meg tudod vigyázni, akkor meg. Így van, ezzel egyetértek. Csak akkor nehéz használni, vagy akkor nem nagyon használod. Szerintem mindennapi használatban nem jön ki az a plusz. Aha. Még sportosabb, kicsit keményebb, kicsit hangosabb, minden. Ha valaki ilyen hobbiautónak meg tényleg azért, hogy tartsa az értékét, elrakja, akkor lehet, hogy meg. De ha csak úgy simán minden nap használod, akkor azért nagyon határeset. Azt hallottam tulajtól, meg egyébként a Bavarian Classics tulajdonosától is, akinek köszöntük az autót, vagy köszönjük az autót, hogy 4000 kilométernél önmagától a szoftver ráenged egy picivel több teljesítményt, és pont azt nézték, hogy benne legyen a megfelelő kilométer. 2000. Ők azt mondták, hogy 4-nél is van egy lépcsőfok. Ja. Hát akkor az még nincsen meg benne, mert ebben még csak 2200 van. 115-tel mentél, ő 119, az konkrétan a Supercar alatt van 2 km/h. Azért mondom, hogy lehet, hogy még ez a plusz tapadás jót tett. Kíváncsi vagyok. Tehát neki, reméljük. Nagyon pontosan megy. Rajta se látom, hogy az ő körén, hogy olyan túl lenne vállalva, de cserében nagyon pontosat megy, Jani. Ugye az MS modelleket 2000 km-nél vissza is kell vinni egy szervizre, egy olajcsere, itt ott, plusz ugye a szoftver is folyamatosan adja rá a teljesítményt. Ugye azért ez ki van találva. Ennyi volt? 40? 45.376. Az első kör ideje 45,960, az összidő 1 perc 26,804-es. Menjél meg, azt meg. Megint itt izél. 26,8. Az 26,8. Az akkor 6 tizedet kapott, vagy 6 tized az összkörön. Nem, akkor a második kör májga, mert 6 tizedet megkapott majdnem az első körön is. Akkor igen. Hat tizedet kaptál az első körön, viszont a második körötök meg közel egyforma, mert a végeredmény is ilyen 6 tized környéki. Egyébként 119-el mentél át. Azaz messze a legjobb autós idő a mai forgatási napon, mert a Supercar volt 121. Milyen volt a kör? Mert egyébként tisztának tűnt. Igen, csak hogy ugye mivel nem szemiszlik van rajta, vagy nem ahhoz, tehát egy kicsit többet vártam tőle, és emiatt az elsőkor olyan... Kanyartapadásban vagy? Igen, és egy ilyen olyan bizonytalan lett, és akkor utána kb. Itt körül tudtam eltalálni, hogy mi az a kanyarbemeneti tempó, ami még nem sok, meg mi az, amikor szabad rálépni a gázra. Ugye ha túl hamar érsz, akkor már nem annyira játékos a dolog. Szerintem nagyon egyben van, meg nagyon jó kis autó. Én a CS-ségét azt annyira nem érzem benne, tehát nekem ugye ekkora élmény egy M3 Touring is, vagy egy sima M3. Tehát pont erre akartam rákérdezni, ugye nagyon közel van időben is az M3 Touringhoz, amit kb. Minden média, mindenki halálra dicsért. Ha mérlegre tesszük, melyik ötöknek? Hát ugyanúgy azt tudom mondani, amit az imént, hogy ha el akarod rakni gyűjtőként, akkor lehet, de ha csak használni akarod, akkor sima Competition M3 az teljesen jó, és marad ezt közel... Ezt Csabi példájából is tudjuk, ugye? Marad közel 20 millió forintod, ami azért nem elhanyagolható. Nem Pitiáner János.
Valószínűleg, ha ilyet vennék, akkor a legdurvább gumit is venném rá tapadás szempontból, ugye akkor lehet, hogy kijön még rendelhetett semi-slick. Igen, a többlet tudása valószínűleg akkor jobban kijön. Én tényleg, ha befektetésnek veszed, akkor biztos ez egy jobb dolog, de én mikor annól mentünk átvenni M3-ast, akkor is így az árán így meglepődtem. De marha jó, meg ugye láttam közelről mozogni is Csabi mögött annó a rendezvényen, iszonyat erős, meg kezes bárány, meg minden. Csak ugye ez a egyszerűbb M3-asokra is elmondható, tehát hogy itt icipicivel többet tud, de kb. Ennyi. Én maradnék az M3 Touring Competition-nél, hogyha lehet választani. Köszönöm urak a mai kört is, nektek is, hogy itt voltatok, tartsatok velünk majd jövő héten is. Addig Insta, Facebook, YouTube iratkozzatok fel, jövő héten jön a lap timing. Sziasztok! A mai műsorban kicsit ilyen youngtimer irányba fogunk elmozdulni, lesz velünk Hyundai Genesis, és lesz velünk Megane RS R26R típusú jármű is, már is nem R? R26? R26. Bocsánat, én kérek az R elnézést. Ugye az a könnyített hiper-szuper. Én kérek elnézést, már is kezdünk. Légy részese a szágódásnak, és nézd meg élőben az International GT Open mezőnyét a Hungaroringen. GT3-as csúcsjárgányok, háromféle formaautós kategória, Swift Cup Europe és Porsche Cup Deutschland. Drukkolj a magyar pilótáknak, és nézd be a kulisszák mögé a padokban. Várunk június 22-én és 23-án a Hungaroringen. Jegyek gpticketshop.hu. Progép Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője, a BP Fight. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.